it to the next level, take it to the next level, take it to the next level, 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 Jelentős a tapadás és az erőkülönbség. És Hagymási Bruno már követ. Hagymási Bruno. De jó a csata! Kézi hegyek, odanéz, odanéz. A további jutó kérem szépen Hagymási Bruno! Megtámasztja a ballábfékkel, és ott van ki végig, ahol kell, végig a zónába! És Gyulai Gábor azért nem túl jó helyen indította meg, egy picit szűk